Sziasztok! Ez itt a Galahad Show, és a mai témánk a cruiser. Jó, elmegy, és most én. Tard a sobikáig talán. Muzsikás. Hol a cruiser? Anyádba! Anyádba! Hol a feje? Anyádba. Hol a csuká? Anyádba. Nézd, amilyen. Én menekülök. Hát ez a Galahad Show. Majd lesz a következő része a Galahad Show 7-nek, és az pedig a Galahad Show 7 Minecraft, teljes Minecraft videó. Előzőt már csináltam, és ez 28 perces volt, úgyhogy most majd újból vágom, és az effekteket majd jobban megcsinálom. Na figyelj, most itt vagyunk a Marosparton, és szarakodunk. Döglött madár. Látszik benne, csapány. Nekem adod a teknősöd? Kakav. Nem, ez nem. Hé gyerekek, most szeretném megmutatni egy cruiseres trükköt. Na be, 3-as alszlik. Mindegy, így veszlek, gyere. Itt vannak a hülyék. Egy elbaszást, és egy másikat. Add csak egy pillanat. Most láthatok egy trükköt a Boldizsától, melynek A SpongeBob Dance-et és az egyik cruiseres trükköt majd. először is SpongeBob Dance. 3, 2. SpongeBob Dance. De ez nem túl nehéz. Hát. Jó. Színetelj. Figyelj, anyád. Most nektek megmutatom a Galahad Show-s gurulást. Hova mentek? Anyádba. Anyádba. Galahad Show. Galahad Show. Galahad Show! Sziasztok! Ez volt a Galahad Show! Forgalmazó. Köszönjük, hogy néztétek! Sziasztok!